Tisztelt elnök asszony, elnök úr, magas rangú vezetők, tisztelt polgárőrök! Szent Gotthárd, igaz, hogy két évvel ezelőtt hasonló eseménynek már otthona volt, és akkor elhangzott még egy mondat is, hogy az elkövetkezendő két év ünnepségekkel lesz teli, hiszen tavaly ünnepelte a város a fennállásának 830. évfordulóját, idén pedig egy héttel ezelőtt a dicsőséges Szent Gotthárdi csata 350 éves évfordulója volt. Nos, azt tudjuk a saját életünkből, hogy születésnapokat nem igazán szokott az ember maga ünnepelni. Akkor házi bulit kell tartani, elmenni a kocsmába egy jó pohár borra, megveregetni a barátok hátát, egy kicsit jó együtt lenni. Így gondoljuk mi is, tehát ezekre a rendezvényekre mi folyamatosan hívtuk a barátainkat, folyamatosan hívtunk olyan embereket, akikről azt feltételeztük és feltételezzük, hogy jól érzik magukat Szent Gotthárdon. Volt itt zenekari találkozó, voltak itt sportrendezvények, volt itt futóverseny, és sorolhatnám egymás után ezeket az eseményeket. Úgyhogy tessék elhinni nekem, a város vezetésének első számú akarata az, hogy minél többen jöjjenek ide Szent Gotthárdra, és vigyék a